Nem veszem. Csillag háromszög megy. Háromszög csillag megy. Csillag csillag megy. Háromszög koordinátorrendszer megy. Koordinátorrendszer mutatja mínuszhat előre. Háromszög megy. Hogy mondják? Háromszög a négyzeten megy. Különbözik a koordinátorrendszer 6-tól. Aztán háromszög megy a háromszögben. A koordinátorrendszer megy a koordinátorrendszer négyzettel. Aztán itt egy gyalogos. Nem tudom, megy. Aztán háromszög egyezik a koordinátorrendszer. A koordinátorrendszer egyenes görbével. Figyelsz rám, Alex? Figyelek egy nyugi. Jó van, akkor aztán a koordinátor... egy csillag ott volt. Háromszögben, aztán eltűnt ilyen négyszögbe. Közben körré alakult. De aztán négyszög lett. Én nem tudom, hogy csinálta, de aztán háromszög megint. Aztán 5-be átalakult 6-ba. Nem mondtam, hogy úgy elrelök. 5-be átalakult 6-ba, háromszög lett. Forgott egy párat, az négyszög lett. Négyszögből ötszögbe lett, ilyen csillagba. Aha. Ötszögből viszont hatszögbe lett, ami ment erre, arra, meg amarra. Ajjaj. Vagyis ez amarra ment, amerre ment volna, de nem ment arra, mert jött volna. Úristen, geci. Alex, Jó. menjünk. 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 Na.